Na hát, ha egy kis csendet kérek, akkor nagy tisztelettel köszöntelek és üdvözöllek benneteket a Juráskó Kft. Nevében. Én rettentő nagyra tartom már csak mind azt az alapos problémát, vagy alapos gondot, amit nektek ez az összetartás jelent, mert tulajdonképpen nem kis dolog munka mellett, vagy iskola mellett egy ilyen csapatba futballozni, és büszke vagyok rátok, hogy ti ezt megteszitek ma. Az emberiség nem nagyon tart össze, és egy sportban összetartok már az óriási eredmény. Így lenne jó, ha egész értelmekben ezt követnétek, ezt a példát sorolnátok a többi fiatalok számára is. Örülök, hogy játszottatok, és annak is még jobban örülök, hogy egy olyan tornát nyertek most meg gyakorlatilag egymással szemben, amire igen készültetek, és nagyon öröm szolgál nektek. Én örülök, hogy ti most a harmadik helyezett bajnokságot megnyertétek, illetve a városi bajnokság 5. helyezettjéből, vagy 6. helyezettjéből 5. felkerültetek. Most gratulálok nektek, és kiosztom azokat az érmeket, amelyeket ti nagyon megérdemeltek. Megtalálom nézve a fejt. Csernos volt. 12 Béva. Szíriák Csaba. 12 Béva. Itt tovább. Zóráskó csapatában. Csendos. Megkapja mindenki, nem kell mutogatni. Add oda a fiatnak. Talán többet érzek. Itt ők is gratuláltak volna. Farkas József. Hát tényleg a miért nem El voltam, hogy csinálnál. Herman Kursát. A szélák. Juráskó István. Irényi Gyula. Hosszú éve van. Az eljön, hogy Meg Y-nal. Matkó Péter. Matkó Zoltán. Semmi ováció, haló! És még egyszer de egy ilyet csinálj, jó? Nagy Máté, csak ő jelenleg nincs itt. Mint mondottam, a Zsolt, a Bajnyi Zoltán. A leggyengébb. Gratulálok neked, Zoltán. És tudod, hogyha vigyázzik a család. És szintén nincs még itt a tanács. Áram 4 hónapja. És szeretném megköszönni a Juráskó Kft-nek a támogatást. Ilyen sikeresen tudtunk szerepelni. Hát, gratulálok nektek tovább, hogy köszönöm, én is kapok egyet. Nagyon köszönöm nektek. Gratulálok, így tovább. Jöjjön és így ünnepeljük. Köszönöm szépen.